Szabó Magda, Bárány Boldizsár. Első rész. Bárány Bertalan az apja, Borbála az édesanyja, s tudja, fűfa, kismadár, ő meg bárány, be, bárány, hát te tudod-e, bárány, mi is a neve, bárány boldizsár. Mint a hó, fehér a gyapja, van cipője, zöld kalapja, vállán uzsonnás kosár, iskolába se jár. Csak az éren, csak a réten, a tónál, a falu végen, meg az erdő futkos kóricál. Boldizsár, boldizsár, bárány boldizsár. Bertalan, az édesapja, nem ezt a példát mutatja. Sürgölődik untalan, mindig tenger dolga van, mert hogy kovács Bertalan. Üti a pöröjét, csattan. Nyomán a szikra kipattan, száll a szikra, száll, mint a fénybogár. Dübörög a pata, fut a sok paripa, csattog a kalapács, kalapál a kovács. Megpihen ebédre, beül a konyhába, csillog az edénye, úgy várja borbála. Amikor jól lakik, akkor se nyughatik, de hogy ül egy helybe, bemegy a műhelybe. Dolgozik Bertalan, mindig jó kedve van csattog a pörője, csatt. Jó volt a dereje, csatt. Dagad a köténye, alig fér beléje, és munka közben dudolász, Bertalan kovács. Látod ott a ludakat? Falu végén kis patak, fodros tükrén ringanak, mint a csolnakok. Lúd most érkezett meg. Köszönget az öregeknek, kíván jó napot. Szárnya alatt palatábla, Pirul minden tollaszála. Azt mondja, az iskolában jó jegyet kapott, szépen olvasott. Nagyra nőjél, mondja bátja. Vártunk tejfeles tokányra, itt a villa, itt a kés, most kezet, de el ne Vízen a abrosz, rajta tálka, abban tejfeles tokányka. Ennék lúd lőrinc családja, ennék ám csak hogy hiába, mert egy kő úgy eltalálja, hogy cseréppé hullatálka, a szép abrosz elsüllyed, tej felfesti a vizet. Ha ki enni még akar, merüljön le, mint a hal, mi a tokányból maradt, ott úszik a víz alatt. Az eltűnt ebéd nyomába tűnik Lúd Lőrinc családja. Lenn a feje, fenn a lába, zsíros lett a palatábla. Jaj, mi lesz az iskolába? legörbül a lőrinc szája, úgy bámul a zsírra, nincs tokány, nincs a tálka, s milyen ez a palatábla, dörzsölget is sírva. Ha-ha-ha, he-he-he, ez mi? Vajon tudod-e? Nevetés. De ki lehet? A máskárán ki nevet? Látják ám a messzi látó, napra hágó, holdra hágó, nagy fellegek. Fűzfa mögött kidobog, azt a követ kidobta. Ki az, aki a parton ólálkodik titokba? Ki az, ki miatt lőrinc nem eszik, s lúdék a tokányt estig keresik? Van cipője, zöld kalapja, vállán uzsonnás kosár, fütyörész, s már messze jár, a réten, az erdőszélen, a tónál, a falu végen, meg a berek hűvösében futkos kóricál, hogy kicsoda, tudod már, bárány boldizsár. Borbála az édesanyja nem ezt a példát mutatja, rendben tartja a kis házat, sose pihen, mégse fáradt, súrol, takarít, mos meg tereget, süt, főz, mosogat, hajlong eleget, foltot varra nadrágra, szorgos asszony borbála. Dehogy sértene, dehogy bántana, arany szíve, szelíd a szava. Nyolcra elkészül a házzal, akkor sem ül egy helybe, megy felhúzni a vasredőnyt, igyekszik a műhelybe. Nem ám az ura kis műhelyébe, hanem a maga munkahelyére. Fésű repdes, kefetáncol, kefe ragyog minden üstök. Friss samponnal tölti tele a fejmosó üstöt. Csicsat csattog az ollószára, sur surr surrog a búrák nagy szája. Lólaura a sörényét naponként mosatja, kokas a taréját hullámosítatja, Karmát cicakornél hetenként vágatja. Kicsi még ebb elemér, legörbül a szája, ha megvillan szem előtt az olló két szára. Sajnálja borbála, az ölébe ülteti, egy szép mesét mond neki, s elemérke, láss csodát, nem fakad már sírva, elemérke engedi, hogy a haját nyírja. Bizony, nincsen párja, jó asszony borbála. Délig nem ül, nem pihen, annyi a munkája, amíg fürge keze jár, rágondol fiára. Ugyan mit csinál bárány boldizsár? Ül a padban, jól felel, számol, olvas, énekel. Az a pár év majd elhusson, elröpül az idő gyorsan, hisz a szárnya sosem áll. Nagyra nő kis boldizsár, fejében tudás, temérdek, megnő apja örömének, anyja okos gyermekének, és belép egéreditke, s a gondolat, mint a lepke, elrebben és messze száll. Nincs idő most elmélkedni, mivé nő kis boldizsár. Nem divatos már a farkam, szól egéredit zavartan. Át lehetne formálni? Jó, meg fogom próbálni. Nem tetszik a farka? Segíthetek rajta. Ez a csavaró ugyan mire jó? Épp erre való titokban felpillant a fali órára. Ebédszünet van már, sietne borbála, De ezt még megvárja, Nem újjék ő rajta egér-editkének divatja múlt farka. Megmossa, azután becsavarja szépen, Megszárad hamar a búra melegében. Amikor kibontja, Ámúj csak el rajta, Mint a dugóhúzó egér-edit farka, Edit megcsókolja, oly nagy a hálája. Szelíden mosolyog a szelít borbála lerántja a redőnyt, szinte fut, rohan, tudja, hogy azóta éhes Bertalan, s az is megjött már, aki messze volt, írt, meg olvasott, számolt és dalolt. Egyik, ki a nap felét szépen átdolgozta, nem dolgozott hiába, várja a káposzta. Na még öt lépés, bent van a házban, szétnéz a kertben, szét a szobában, Bertalan az itt pipázik, félkézzel harmonikázik. Hanem hol marad a másik? Ugyan hol van már? Ugyan merre kóricál? Miért nem jön az iskolából? Bárány, boldisár!